A valóságban azért hosszabb ideig tartott a pecsétek megszerzése. 3 nap alatt összesen 62 kilométert tettünk meg Balatonalmátitól Zánkáig. Üdv mindenkinek! Ismét úton vagyunk, elkezdtük a balatoni kék túrát. Ugyan nem Pétfürdőtől, ahonnan az alapvetően indul, hanem Almáditól. Ez praktikusan sokkal jobban megfelelt nekünk, mert le tudtuk rakni az autót. Jelenleg a Cserehegyi kilátóban vagyunk, ugye Almádiból indultunk. Otthon alattunk Almádi, körülbelül lehet látni, nem biztos, hogy lehet látni, de ha lehetne látni, akkor ott van a szálloda jellegzetes épületével. Nos, itt úgy néz ki, betelt az SD kártya, úgyhogy nem tudtam befejezni. A Cserehegyi kilátótól utána Alsóörs felé folytattuk az utat. Nem. Lassan Alsóörsön leszünk, a következő kilátópontnál. A következő kilátó neve pedig a Somlyóhegyi kilátó. A túra bélyegző a felső kocsmában van. Az itt kapott tippek alapján kicsit letértünk a túra útvonalról. A török háznál vagyunk, ez Alsóörs legrégebbi háza, 15-16. században épült. És elég festői panorámája van Balatonra. A kilátó után Lovas majd Paloznak községek következtek. Ezekből a szép kis településekből csodálatos panoráma nyílik a Balatonra. Paloznakon vagyunk, és a kilátó felé igyekszünk, ha ezt lehet igyekvésnek nevezni. Mögöttünk a Balaton. 12 kilométert jöttünk, még olyan 50 hátra a mai etapra. Mindjárt ott vagyunk a Csákányhegyi kilátónál, valahol lemaradt egy kicsit. Ez itt olyan, mint valami őserdő. Körülbelül egy embernyi ösvény van. Azon kell előre menni. Szuper vadregényes. A kilátóból észak felé végtelen erdők, délre pedig a Balaton látható. A kilátó után Csopakra érkeztünk, bélyegeztünk egyet, aztán megnéztük a helyi vízimalmot. Innen Balatonfüred felé indultunk tovább, ahol az éjszakai szállásunkat terveztük. Aztán valahol elnéztük a jelzést, és egy vadcsapásszerű ösvényre jutottunk. Eléggé tele van a hócipőm. Egy kicsit letértünk a kékről, mert itt elvileg van egy nagyon szép kilátás, amit kiszalagoztak, és így nagy nehezen ide lehet találni. Aha. Ritkul. Ó, de szépek ezek.
Jó reggelt, itt vagyunk Füred felett, mármint Balatonfüred felett. Hamarosan elindulunk a Jókai kilátóhoz. Péterhegyről lefelé elég meredeken kell jönni, úgyhogy előkerültek a botok. Szóval az a tapasztalat, hogy a kék, ahol nem valami kilátóhoz vagy ilyen szebb ponthoz megy, az ilyen átkötő részeken, azokon eléggé el van vadulva. Szépen fel van festve mindenhol, de olyan vadcsapásszerű helyeken kell néhol menni, hogy nem semmi. És ott van a Jókai kilátó. Ezt viszonylag jól le tudtuk gyűrni, ezt a felfelé menetet. Igazi kell felfelé menni a kilátóhoz. Ez ilyen beugrató volt. Vagy már látszik, de igazából nem lesz semmi hangom. Mögöttünk ott van a Tihanyi apátság. Most Tihanyi. Füred, vasútállomány. A Peti hegyen alul. Elég sok van még hátra, akkor több mint 20 km-t fogunk menni, és eddig jöttünk 2 és fele. Úgyhogy még valamit a tejbe alakítani. Majd Boltnyitás előtt még elhaladtunk a plébánia templom mellett, ahol nem messze megtaláltuk a balatoni kék következő pecsétjét. Lassan magunk mögött hagyjuk Balatonfüredet, és megyünk a következő célpont felé. Jó meleg van. Az előző fantasztikus és fensík hangulat után igazi őserdőben jutottunk. Wow! Ó, ez a szép. És ott megyünk rá a földútra, fantasztikus. A műútra. Aha, de jó lesz. A műúton gyalogolni valóban kellemetlen volt. Azután betértünk az erdőbe, viszont a Kisgalla és Nagygalla között valahol elkeveredtünk, kikerültünk a Tóthmázsony felé vezető műútra, ahol fölöslegesen mentünk plusz 2 kilométert. Ez akkor már nagyon nem hiányzott. Miután visszataláltunk az ösvényre, átmentünk a Cseri Kastély Hotel kertjén, és tartottunk egy hosszabb pihenőt. Majdnem ott vagyunk az Ádorvárnál, ahonnan már csak olyan 1 kilométer a tervezett sátrazás helye. Most már azért eléggé le vagyunk élve. Megérkeztünk a éjszakai szálláshelyünkre, eljöttünk az Ádorvártól, ott nagyon gondolkodtunk rajta, hogy ott kéne maradni, mert voltak padok, nagyon frankó,
volt az egész terület, de eljöttünk, hogy holnap ne kelljen annyit menni, és tulajdonképpen hát ez a látvány fogadott minket. A házilag készített ételünk, az pedig ott a Balaton. Ezért kicsit izgulok, hogy megplájkoszom a tett zacskót. Ott van a medencében valami. Mikor hozzák a reggelit? Jó reggelt. 7 óra van. Keltünk fel. Mai napon Szent Antalfa felé megyünk. És egy... Nagy szél volt éjszaka. Oda jó az bis levegő. Na, hangya, ez az én kajám. Úgy nem. Szóval itt a harmadik nap. Kossuth kilátóhoz igyekszünk, az első megállónk. Jó meleg lesz. Éjszakára esőt ígértek, de nem esett. Most egy szántóföld mellett vagyunk, a másik oldalról egy legelő. Már a kilátó alatt vagyunk valahol. Itt van. A Mencsei fölött található Kossuth kilátóból csodás panoráma nyílik nyugat felé. Lehet látni több tanúhegyet, Badasonyt vagy Hegyesküt például. A kilátó után már nem sok volt hátra Szent Antalfáig, ahol a terveink szerint egy fantasztikus pizzával koronázunk meg a túrát. Listen to me weep right before I go to sleep. I'm walking, yeah, I'm walking. Got no